A Christianos kifejezés, azaz a Krisztus követő, krisztusi, keresztény az első században gúnynévként élt. Azokra ragasztották, akik Jézus Krisztust vallották, mint az Isten fiát, és mint mestert követték őt. A keresztény üldözés pedig ellenük indult, a valódi követők ellen, akik akár az életük árán is ragaszkodtak ehhez a vallástételhez. A gond nem az volt, hogy Jézust megvallották, hiszen önmagában ezért senkit nem öltek volna meg. A baj az volt, hogy csak Jézust vallották, és a császár előtt nem voltak hajlandóak leborulni. Vallották Jézust, és semmi más nem kellett nekik. Ez a kereszténység. Semmi más. Sem más úr, sem anyagi javak, sem jobb életminőség, semmi. Persze a felsoroltak jó dolgok, de ha ezért Jézust kell elhagyni, akkor nem. Semmi előtt nem voltak hajlandóak térdre borulni, ami Krisztuson kívül van. Ez volt a vád. De vajon velünk is így van ez? Velünk, akik ma kereszténynek nevezzük magunkat. Egyszer valaki azt mondta, hogy a mai hívőközösségnek nem kell félnie egy keresztény üldözéstől, mert ha volna is, vád nem lenne a kereszténység ellen. Elgondolkodtató, nem igaz?